Lement az első Big Shot adás. Miért jelentkeztél egyáltalán, és hogyan érezted magad az első alkalommal? Nagyon izgultam, ez volt az első élőadás, de egyébként én már az előző szériában is jelentkeztem, és akkor a válogatóig jutottam. Kifejezetten csalódott voltam, hogy nem sikerült tovább jutni, de úgy voltam vele, hogy mindegy, majd lesz még erre alkalom, és el is jött ez az alkalom, ez a mostani szériában sikerült, és amikor megint benne voltam a válogatóban, az élő válogatóban, akkor már nagyon-nagyon bíztam benne, hogy most végre be fog kerülni. Előtte már számtalanszor küldtem Big Shot házit, még vettem részt különböző fotópályázatokon, amit a Palék hirdettek, szóval nem ez az első kapcsolat és kontaktus velük, és hát nagyon izgultam, amikor megtudtam, emlékszem, amikor megjött az e-mail, hogy nagyon nehéz volt választani, de engem kiválasztottak, akkor ez egy óriási élmény volt. És az első adásra kifejezetten izgalommal készültem és mentem, hiszen fogalmam sem volt, hogy mi vár rám, és hogy vajon mit kell majd egyáltalán fotózni. Mert azzal már akkor is tisztában voltam, hogy azért ez nem egy könnyű műfaj, hiszen egyik pillanatra a másikra viszonylag rövid idő alatt kell megörökíteni egy pillanatot és alkotni valami különlegeset. Az első feladatban naplementét kellett fotóznotok. Mit gondoltál akkor, amikor ez a feladat kijött, illetve nagyon fontos kérdés, hogy mindenki profi fotósokat lát a tévében, és azt gondolnák, hogy ez mindenkinek csípőből működik. Hogy van ez igazából, hogy egy fotós mindenhez prófotós, vagy vannak ilyen speciális részek ebben? Hát én azt gondolom, hogy nincs ilyen, hogy valaki mindenhez prófotós, hiszen minden egyes szakterület egy kicsit más azért. Persze, nyilván mindenki helyesen tud exponálni és elő tud állítani egy fotográfiailag helyes fényképet, de ez nem jelenti azt, hogy az, aki például elképesztően jól bánik az emberekkel, és nagyon jó modellpózoltatásban és zseniális portrékat csinál, az közel sem biztos, hogy az ő látásmódja például passzol egy ilyen feladathoz, mint a tájkép. És vannak, akik tájképfotósok, vagy természetfotósok, itt azért megoszlottak a verseny közben is a kérdések, hogy most akkor természetfotó, vagy életkép, vagy tájkép, vagy hogy melyik az, ami még elfogadható. Természetesen az, akinek ebben nincs rutinja vagy gyakorlata, azért az nehéz helyzetben van ezzel, hogy mi az, ami jól fog mutatni, hogyan érdemes ezt lefotózni. Szóval nem egy ilyen egyszerű dolog. Ezt azt gondolom, hogy attól még, mert mindenki professzionális fotós, attól még nem kell mindenkinek minden egyes szakterülethez értenie. Hozzád mennyire áll közel a tájfotózás? Én nagyon szeretek tájat fotózni. Igazából hozzám ez közel áll. Itt nekem az volt a nehézségem, hogy nem nagyon volt helyismeretem, tehát fogalmam sem volt arról, hogy mit és honnan, és hát ugye a naplementének az a nagyon érdekes és egyben meglepő tulajdonsága, hogy az egyszer van így egy nap, és ha az lement kész, tehát hogyha nem vagy a megfelelő pillanatban, a megfelelő helyen, és ez nem egy olyan hosszú idő, tehát naplementés fotót, az egy 20-30 perces időszakban, de hát annak is inkább a végén tud az ember jól fotózni, és nem baj, ha akkor éppen minden úgy van. És akkor, ahogy elhangzott, hogy a hajó nem ott van ahol, hát igen, a hajó nem ott van ahol, mert a hajónak nem én mondom meg, hogy hol legyen akkor, és az égnek se én mondom meg, hogy legyen már egy kicsit érdekesebb, és ne legyen ilyen unalmas. Tehát ennek a feladatnak ez volt a nehézsége, hogy egy adott pillanatban kell megtalálni azt a pillanatot, ami érdekes lehet a fotón, és hát ez nekem nem volt egyszerű, ezt azért be kell, hogy valljam. Ezért én ezzel küzdöttem, és mindenhol jártam, hogy az egész egy forintot nem ér úgy, ahogy van, aztán ez mégiscsak tetszik, aztán megint ott, hogy az egész egy forintot nem ér. Szóval tele voltam kétségekkel a kép kapcsán, abban azért reménykedtem, hogy fog érni egy továbbjutást. És egy igazán fontos dolog, hogy benne volt a szabályban, hogy nem lehet retusálni, tehát nem lehet oda tenni azt, ami nem volt ott, és nem lehet levenni a képről csak valami nagyon zavaró dolgot, tehát ilyen minimális pöttyöket, vagy valami koszt, ami a lencsén maradt, vagy az érzékelőn, és mindezt egy teljesen ismeretlen géppel, bár én Canonnal fotózok, de ezt a gépet soha életemben nem használtam, úgyhogy az elején meg is tréfált egy kicsit. Nyilván nincs beállítva, nem áll kézre, nem ott van a tekerő, nem arra van a gomb beállítva, szóval azért vannak ebben kihívások, persze édes terhek ezek. Miket tartottál szem előtt akkor, amikor azon gondolkodtál, hogy melyik kompozíció lesz a megfelelő ehhez a feladathoz? Elsősorban azt tartottam szem előtt, hogy egy kellemes, nyugodt, békés energiát sugárzó képet akartam elkészíteni, ami egy ilyen irodai várónak, vagy egy ilyen fogadónak a falára tökéletesen jól fog kinézni, tehát elsődlegesen az ügyféligényt igyekeztem szem előtt tartani, és szerettem volna, hogy valami olyan legyen, ami tényleg ezt a nyárnak, vagy ennek a nyár végének ezt a nyugodtságát, ezt a békéjét, ezt átadja azzal a nyugodt vízzel. Egyszerűen békét akartam, vagy a békét akartam ott visszaadni, ami egyébként ott azért annyira nem volt jelen bennem, hiszen rohantam és kapkodtam egyik helyről a másikra, és rengetegféle fajta fotót készítettem én is fás fotót, készítettem egy padon ülő párral fotót, és jó néhány fotót készítettem. A legjobbat adtam el belőlük, ezt nem tudom, minden esetre
ez arra jó volt, hogy tovább jussak. Milyen érzésekkel jöttél haza az első napról? Az első nap az nagyon hosszú volt egyébként. Nyilván ugye naplemente után ért véget, még naplemente után is fotóztunk, meg még azért volt egy kicsi időnk, és készítettünk még képeket. Kifejezetten elfáradtam egyébként. Ez látszik is, vagy látszott is az ott elkészült interjúban, amiből szerintem egyetlen mondat nem került be az adásban. Nyilván vagyunk 8-an, de hát az interjú úgy is sikerült, tehát szerintem ilyen kiégett aggyal adtam azt az interjút ott arról, hogy hogyan és mi történt. Ennek ellenére tele voltam jó érzéssel, nagyon boldog voltam, hogy bekerültem az adásba, hogy egyáltalán ott lehettem. Az egésznek egy nagyon jó feelingje volt, hogy ott együtt elkezdtünk megismerkedni a versenyzők egymással, megtudtuk ott, hogy ki honnan jön, meg egyáltalán itt lett ez teljesen világos, hogy ki kicsoda, igaz, hogy van egy kommunikációs csoportunk, ahol a neveket tudjuk, meg tudtuk egymást biztosan nézni, mindenki megnézte a másikat, gondolom, a különböző közösségi média felületeken, de hát azért a személyes találkozás az teljesen más, és nyilván nekem is közben jött a gigszer, ugyanis szépen kikészítettem, egyetlen dolgot kellett vinni, memóriakártyát, szépen kikészítettem, hogy melyik táskámat viszem, azt összekészítettem, majd az utolsó pillanatban mondom, mégse ezt a táskát viszem, és a memóriakártyát mégse ezt a táskát viszemben hagytam, úgyhogy lementem memóriakártya nélkül, de hál' Istennek ez ott azért megoldódott. Kecsegtettél bennünket azzal az ígérettel, hogy megmutatod, milyen lett volna ez a fotó akkor, amikor szabadon szárnyalhat benne a kreativitásod. Mesélj erről egy kicsit, és hagyd lássuk azt a képet. Hát ami 1000%, hogy tettem volna felhőt, az most már nagyon könnyű elkövetni ezt a csalást, hogy szóval amit biztosan rátettem volna, az valamilyen felhők, plusz felhők, hogy az ég is egy kicsit érdekesebb legyen, és akkor tudtam volna az egészet feljebb húzni, és akkor nem lógnának be a fák. Vagy ha le lehetett volna retusálni a fákat, akkor lehet, hogy levettem volna a fákat. Már csak azért is, mert pont a harmadoló metszésben van egyébként a hajó. Igaz, hogy nincs a fényhíd kellős közepén, de pont ott van, ahol egyébként nekem lennie kell, és nekem az ott teljesen jó helyen van. Én nagyon szeretem a képnek a színeit, és csak ezzel dobtam volna fel, hogy legyen egy kis ég, és hát persze a napot azt valóban egy mozdulattal lejjebb húztam volna, hogy azt Pali is elmondta az értékelésnél, hogy ez a nap ne legyen ott kettévágva. Egy pillanat alatt megoldható lett volna, hogy a nap a megfelelő helyen legyen. Nyilván el kellett volna találni, hogy a fényhíd mérete és a napnak a mérete az úgy azért ne legyen még nagyon árulkodó, mert ott azért már igazán alacsonyra kellett volna húzni a napot ahhoz, hogy ez a szín és ez a fényhíd méret ne jöjjön ki, tehát nyilvánvaló lett volna a retus, és én szerintem magában a retusálásban az egyik legfontosabb dolog, hogy ne legyen nyilvánvaló, azaz ne merüljön fel a nézőben az, hogy valóban ez egy manipulált fotó. Ezzel azért óvatos vagyok, mert szeretem a természetes képeket és a természetes fotókat, és nem feltétlen gondolom, hogy olyan dolgokat kell létrehozni, amik nincsenek ott, de ilyen és ehhez hasonló esetekben azt gondolom, hogy megbocsátja az élet azt, hogy mondjuk felkerül egy szép felhősor, amivel egyszerűen harmonikusabbá válik a kép, vagy akár néhány hajó is bekerülhetett volna még arra a képre pluszba, hogy érdekesebbé tegye mindezt. De hát ez ilyen. A szabály pedig az volt, hogy nincs retus, de most szabadon elkészíthetem, és amit látjátok, én lehet, hogy ezt alkottam volna belőle. Bár nem vagyok benne biztos, hogy előrébb végzett volna a kép, tehát nem vagyok abban biztos, hogy ez bármit is befolyásolt volna, hogy lehet retusálni. Érkezik a következő adás, persze nem mondhat semmit, de azért mégis mondj valamit, miért nézzük meg a következő részt. A következő részt nézzétek meg azért, mert még mindig benne vagyok. Egyre izgalmasabb, mert most már kevesebben vagyunk, amit egyébként nagyon sajnálok. Nyilván, mivel nekem is kell egy sorrendet felállítani, ezzel nekem is volt kieső képem, nem ez volt az egyébként. Nekem tetszett ez a fotó, szerintem nagyon jól mutatott volna poszteren. Ettől függetlenül ez ilyen, a verseny ilyen, és valakinek mindig búcsúznia kell, és hát azt remélem, hogy a következő adásban még mindig tudok maradni, és a többit meg majd meglátjátok a következőről is, készítek majd beszámolót.